Mit gondoltok a véradásról? Jó, ez egy nagyon komplex kérdés, mert nagyon őszinte leszek, én még soha nem adtam vért, de talán a mai nap lesz az úttörő nap ebből a szempontból. Nagyon fontosnak tartom én is. Azok az emberek, akiknek vére van szükségük, nyilván saját maguknak nem tudnak adni, tehát valaki másnak kell ezt megoldania. Úgyhogy erre mindenképpen energiát és időt és figyelmet kell fordítani, hogy ezt a problémát mindenféleképpen megoldjuk. Én azt gondolom, hogy maga a véradásnak a fontosságát azt szerintem nem is kell részletezni, hiszen ha már valakinek vére van szüksége, akkor ott már épp elég nagy a probléma. Én magam azt tudom hozzáfűzni ehhez, hogy hogy ki a hírességet és a hírnevet mire használja fel, milyen ügyek mellé áll oda, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog szerintem. És hogy a hírnév által van egy akkora hatalmas nagy fórum, amin elmondhatod azt, hogy mire hívják fel az embereknek a figyelmét, a véradás szerintem egy ilyen dolog. Miért gondoltátok úgy, hogy a mai napon megtisztelitek az alapítványt jelenlétetekkel? Egyrészt meghívtak minket, ez egy nagyon megtisztelő dolog volt. Nekünk a Nagyferó volt egyébként, Nagyferó nekem és Tomikának is olyan őszinte jó barátunk, hogy még azt mondhatom róla, hogy barátunk, ez maga ez a kifejezés is megtisztelő, de még megtisztelőbb a meghívás az, hogy a kedves és prominens személyek úgy gondolták, hogy mi is hasznos részesei tudunk lenni ennek a jeles eseménynek, úgyhogy ezért jöttünk lényegében. Magával a véradás kérésével eddig még nem foglalkoztunk, viszont azt garantálni tudom és fogom, hogy innentől kezdve biztosan fogunk is. De úgy ezt tudom elmondani. Köszönjük, illetve van-e valamilyen életmentéssel kapcsolatos történetetek, amelyet megosztanátok velünk? Nincs. Az igazság, hogy most őszinte leszek, én magam még így fizikálisan nem mentettem életet, se a vízből nem húztam ki senkit, sehol nem mentem oda, ahova lehetett volna. Ennek egyszerű oka van, nem értek hozzá, tehát nem mernék senkinek sem úgy felelősségteljesen segíteni, hogy hát ha valami... De az elsőségi vizsgád megvan. Az elsőségi vizsgád szerintem mindenkinek megvan egyébként, és ott még azt is megtanult, hogy hogyan kell agyműtétet végezni, tehát az tényleg egy olyan... De hát az eleve mikor volt, már kezdjük ott, másrészt pedig az elsőségi vizsgának az első pontja az, hogy hívjál mentőt, tehát igazából meg az, hogy akkor segíts, hogyha tudsz is, és nem te fogsz elájulni. Ez meg a másik, tehát hogy én nagyon bízom azokban a kedves szakemberekben, akik erre szakosodottak. A véradás pont emiatt is fontos, hogy az ő munkájukat is segítsük, és hogy ők minél jobban tudják végezni azt a munkát, ami a hivatásuk. Köszönjük szépen a válaszokat! Köszönjük.